Köszöntök szépen mindenkit az LMV2 végigjátszás sorozatának a most már a 8. epizódjában. Igen, szóval azért 8 epizód, és még nem igazán látom a végét, mert hogy ott sikerült most ugye befejezni, és nagyjából most azt is fogom folytatni, hogy Ellennek a szemszögét fogjuk most vizslatni ezerrel. Abban a tekintetben, hogy most ugye sztorit megnézzük, hogy mi az, amit fog kreálni, tehát mit fog írni. Mert hogy ugye az volt, hogy ugye összetalálkozott a nyomozóval. Igen, és elméletileg ugye tudnék váltani is, de most azért nem fogunk váltani. Meg a mindenféle cuccom, hogy akkor ezt most így elfogadjuk. És a Parliament Tower fog nekem kelleni, így oda kell menni. Szóval ugye összetalálkozott a nyomozóval, és ellenben ugye az a információ maradt meg, hogy a sztorit folytatnia kell, meg kell írni azt a történetet, holott nem egészen ez a helyzet, hanem pont az, hogy ugyan meg kell írnia, csak máshogy. Nem úgy, ahogyan most így mennek a dolgok, hanem máshogyan kéne ezt csinálni. Már csak azért is, mert hogy ugye a nyomozó ugye attól fél, hogy most ugye mindenki, aki gyakorlatilag a környezetében van, a családja, rokonai, ugye ebben a történetben benne vannak, és hát nem jó. Nem jó dolgok történnek, úgyhogy el kell érni ez ugye az egyiknek, illetve a másiknak is azt, hogy köszönjük. Most jöttem. Azt erre el vagyok küldve. Ezt a szemétséget. Én csak magyarázom a játék történését. Azt meg vagyok alázva. Úgy nagyon jó a fürdőszó. Ja, ez tényleg fürdő. Ja. Ja, jól néznek ki ezek a fotók. Ezek azt hiszem pont azok, amiket látunk így villodzva. Hiszem. Igen, szóval visszatértünk a lakásra, és valami leesett. Gyertya. Meg egy vezeték. Jöttek a digisek és kikötötték a netkábelt. Király, azt látom nem fogjuk. Egy számítógép. Join the cult, az igen. Jó, tényleg Barry! Ha rémlik az emberke. Ugye Barry volt még a másik, aki jött velünk. Még amikor a tóhoz mentünk. Évi. Confusion, the shock, the guilt, fear. I could barely get out of bed. Barry Wheeler started visiting. He even cooked me meals. I couldn't stand the guy when I first met him, but he's a better friend than I gave him credit for. And he still checks in. Even after he moved out west. Na hát szóval Barry meg ugye átjött jó párszor.
Legalább ezt tudjuk. Alice's work had consumed the apartment. Her whole life. Ez de creepy. Itt meg van valami izé. 3-as, 2-es, 1-es, 4-es. Need to show you the truth. One morning, I saw a deer soar past my bedroom window. It was a balloon of some cartoon animal. And I looked out at the street below, and I saw a little girl crying. Like losing that balloon had just ended her whole world. It was the perfect image of the horror of caring. And that's when I got myself out of bed. And I picked up my camera. Ez volt a 2-es. Ja, akkor közben az a izé lesz, akkor valószínűleg, hogy hol helyezkednek el a cuccok. Az igen. Ez már a harmadik. In the dark. Something I needed to see, to show. The more shadows I photographed and filmed, the more I felt like I was on the verge of a breakthrough. I submerged myself in it. I only went out at night. My search became obsessive, but I still had no idea what I was looking for. Az egy pillanatra eltűnt a fény. Az igen mennyi tévé. Sztereó. There's a world hidden behind ours. A dark tide ebbing and flowing against reality. Faces in the shadows. Fear of the dark is really just fear of what could be, that vast, paralyzing ocean. But photography can freeze reality in a snapshot. Put a cage around the infinite and capture it. I need to prove those faces are really there. Fene. Na, akkor most ebbe úgy látom belépünk. És ez az ajtó, amit ki akartam nyitni, nem? De úgy, hogy jelből ítélve. Tehát ugye ez az helyszín, ahol írt. Manuscript of a novel. Van az... Return. Aha. A horror story about the dark presence escaping from the dark place, taking over Bright Falls. I couldn't. Bright Falls az nem jutott eszembe. Not written it. I would never write this. I knew who had. Scratch, a monster with my face. If this story. Scratch az gyakorlatilag az ő alter egója. Egem. I could not change the genre of the story. I'd have to work within the constraints set by Scratch. I needed someone in the story to fight the darkness. Saga Anderson. I kept seeing her in my visions. She was already in Bright Falls, already involved, but she was not in Return. Not yet. És beleírja. Try to stop Scratch within the limits of the horror story. It was almost impossible. It was taking too long. I had not reached the end.
Oh, oké. Erős. Golden Retard. Scratch stopped me before I could finish my edits to the manuscript. Írni nem Memory of tudok. my edits was already fading. Terrible things would happen if the manuscript came true. Scratch was there, at Parliament Tower, undoing my work. He could use the story to escape. He could go after Alice. I needed a new draft of the story. One that would get me ahead of Scratch. De várjál. Aha, most már tudok írni. Zane said we worked on Return together. That was a lie. Scratch wrote Return. I would pay Zane another visit. He had guided me to 2 murder sites. I needed a new one to get back to Parliament Tower. A new draft of Initiation. Ja, ez lesz az Initiation, ez lesz a címe, igen. Ja, a Return az, amit kvázi Scratch megírt. Az Initiation-nel próbálja fixálni a dolgokat. És most akkor megyünk előről ezek szerint. Maszkok. I don't have time for this, so let's get over with. Tell me, was this all fake? A show? No one said otherwise, Mr. Wake. It was to indulge you, but we can stop pretending now. Masks come off. Oh, I wouldn't go that far. I don't even think you know who's under your mask, but you know how to make things difficult for yourself. All these rules, endless, convoluted loops you insist on going through. You are so lucky, you know. There are so many people helping you. Armies of people. Myself. Your wife. Alice. I need to get to her. She's in danger. She is. Because of you. And so is someone important to me, someone you pulled into this. You keep opening doors. Peeking in. Reaching through to get what you want, and that puts you in my path. I don't know what you're talking about. I have to go now. Maybe you will make it through this time. This has gone on long enough. This and our night springs. It was a nice distraction. It's time someone gave me a straight answer here. The next time we meet, the circumstances will be very different. And you would do well to return the favor by playing your part. Or stay out of my way, Mr. Wake. Whatever you say. Door, Zane, the masks were finally coming off. Was it a sign I was closer to escaping? I had no time to waste. Ó, de jó.
Jönnek a sötét árnyak. Ja. Most ki kell menni. Hurry, Tom. Here is the light at the end of the tunnel. Jumalauta, that held you close, Tom. Mutta onwards. Játé mindenhol ott van. When the panic is biggest, the help is also near. Door didn't seem happy to see me this time. Fearing the master is the root of wisdom. But don't let the game get you down. He's playing his role. Maybe put him in your films, Tom, like you have put me. Sehän olisikin. What films? I'm a fan of your masterworks. There is Tom the Poet, my favorite, and Yöten Yö is the most famous one, of course. And is it true what I hear, that it's coming back to cinemas soon? Is there a bottom to this rumor? I need to get back to my apartment. Can you help me? Well, plan is half done. You asked me to make sure you won't forget mikä se valokuva oli? The light pictures. The photos your artist wife took. They are waiting in the shoebox in the basement. What you leave behind, you find in front of you. Okay. Thanks, Adi. Várjál, hol is volt a basement? Basement shortcut, ja, itt van lent. Jó van, hát akkor megyünk. Igen, mert ilyen izé volt. Világítani kellett zsinórba. I would find Alice's photos in a shoebox. Erre ez lesz az. Aha. Megvan. Itt is vannak. These were Alice's photos. I recognized the style. One showed the clicker sinking into darkness. The other showed a light in the shape of a bullet. They were important even if I didn't know what to do with them yet. Most már kezdenek utánam jönni. Várjál, nem itt kellett kimenni? Ja de. Jó. Na, jó gyorsan meg lett ez a rész is. Na, a zenét kihagyjuk. Behind the masks. Jó, van itt egy mentési pont. Ő viszont ugye lehetne váltani is, de... To get to Parliament Tower,
Hotel, akkor Ocean View. Megint valószínűleg. Van Point of Interest, azt nézem. Inside this messy maze of blood trails I was chasing the cult through, I ran into the filmmaker, Thomas Zane, an esoteric bohemian with a hard-on for acts of cruelty performed in the name of occult nonsense. A director wants to control every aspect of the world in their films. Is a cult. Na nézzük akkor. Most megint megyünk ide be. De jó. Aha, ma megint ez a gyökér. Zane's room 65 was upstairs. Baszki, nézd meg, hogy le is támad egyből. Így nehezen fog ez így menni. Nincs... Hát, flare-em van. Mit mondod, Zane, hol van? Nem nagyon tudtam figyelni. 656-os vagy a 666-os? Nem, mi? 665 vagy 656? Várjál, mert én most hol vagyok? Reál. Mi a fene? De azt hiszem, hogy eltűnt a izém. Eltűnt a plot. Tehát hiába vagyok benne a plot boardba, egyszerűen eltűnt. De kurva érdekes.
De hogy tűnhetett el? Viszont ez a szíves, hogy nem tudom használni ezt. Ja, értem. És én most hol vagyok? Mert akkor nekem csak vissza kéne menni a izére, és akkor úgy... a Draft 2-be, nem tudom, az volt az érdekes, hogy Draft 3-ba váltott, ugye ott nincs semmi. Most nekem vissza kéne menni Entrance Hall-ra. De csak így megyek rossz fele. Igen, és azt hiszem a The Devil ez volt az. Igen. Mert így már... oda megyek, ahova kell. Nem tudom, melyik volt a 665-ös szoba. Mindjárt megnézzük, mert már nem is emlékszem. I couldn't add a new element from here. I'd have to go to the scene. Várjál. Bakker. Parcú, rom 665, de még szóval igen. Várjál, lehet, hogy ezt így kéne nézni. Ezt azt hiszem nem segített. ...665. Ó, de nem emlékszem rá, hogy ez hol volt. Jajjaj. Feszít. Viszont volt az a 108-as, nem? Oda... Ja. Ja, mert végül is itt a 108.
Ez volt a climax. Ez a final scene. Ó, te! Várjál. Igen, mert ugye a room 665. Ó, bakker. Tényleg nem emlékszem, hogy basszus a 665-ös az hol volt. Hát elfelejtettem. Várjál, lehet, hogy itt a plotboardon lévő dolog segít. Igen, mert azt mondja, hogy a 665-ös szó, hogy ez volt a part 2. Basszus, hát nem a izénél volt. Pont a lépcsőnél fölfele menet. Valamiért én erre emlékszem. Ja, amikor felfele mentem, akkor ott volt a izé. Meg én utálom. Na, az nagyon jó, nincs több elemem. Vagy ha csak nem... Hunted? Nem hiszem. Nem. Ugye miben voltam a climaxbe? Te jószag, úristen. Hogy nem emlékszem rá. Annyira rossz. Még nekem ez rémlik, hogy szerintem pedig ott valahol fönt kellett lenni ennek. Valahol tudtam bemenni. Nem itt a második emeleten. Itt is zárva, zárva. Ez az, ami gyakorlatilag totál zárva van. Egyszerűen elvesztettem teljesen a fonalat, hogy na most itt a 665-ös szoba az vajon hol lehet. De lehet, hogy máshol kell megközelíteni.
Nem itt. Itt jöttem be. Várjál. Egy lift. Most nem rémlik, nem használtam liftet, mi? Annyira nem rémlik, hogy most én itt használtam volna liftet. Hova vittél? Zane's room. Access to Skybridge. Aha, közben itt van egy csomó konténer, meg ilyenek. Lehet, hogy túrni kéne majd. De jó, végül is akkor megjöttem. Something told me Zane wouldn't be happy to see me this time. I'm in control now. The second you try anything, I will shoot you in the head. Scratch wrote return, not me. You're a fucking liar. You'd given up. You stopped writing. You said it was too dangerous, that we didn't deserve to get out. And then he showed up. Scratch. He promised to write. To get me the hell out of here. He was magnificent. A visionary. I mean, it was art. Then, when he finished, he took return and left me behind. It's still here, and so is he. I know I fucked up. But you can still catch him before he gets out, before he gets to your wife. When you get to him, don't hesitate. Kill the bastard for what he did to us. There's a murder site in my cinema. Mozi. Where my film Nightless Night is playing. I told you not to try anything. Jó. Hova izéhez kell eljutni? Ez már a 8. I had to find the movie theater Poet Cinema. The next murder site was there. Zane had created the film in tandem with Return to escape the dark place. Ez nem tűnik biztatónak, semennyire se, ráadásul nincs is elemem. Nem jelent meg az előbb egy A betű? Szerint nem. Hát jó, én most fogtam és kijutottam. Cinema. Ez hol van? Ó, hát ez nagyon lent van. Csak akkor tényleg nem itt kéne kimenni.
Na, doboz, ez nagyon jó. Ó, ez csomó nagyon jó cucc. Vagy lehet, hogy még bent is kéne turkálni, mert van ott tényleg egy rakat hely. Hát vagy hagyom a francba. Hát vagy lehet, hogy hagyom a francba. Inkább valahogy itt kéne kijutni, ezt kész. Egyszerűen csak fogni magam, azt így lefele menni. Na, valaki hümmög. Hogy rohadjál meg? Te rohadjon meg, jó megtámadott. Dead. De nagyon. Igazából ez a jó, hogyha én meg tudok állni egy sarkon, akkor innentől kezdve nem nagyon tud megtámadni. Ilyen szempontból ez az útvonal sokkal jobb. Mint az, hogy most keresztül megyek a hotelen. Hogy rohadjál tele. Akkor fogom magam, azt én így lemegyek. Vélem nem bacol ki. Hogy? Hol is van az? Nagyon lefele. Itt. De lehet, hogy át kéne visszatérni a másik storyline-ra, esetleg. Lehet, hogy teszek egy mentést. Akkor áttérünk. There was no longer any sign of Casey in the alley. Things kept changing, gaining momentum, moving towards some obscured escalation. Nem is van, ja, itt van. Na, nagyon jó. Akkor ide belépek, mentek egyet, azt akkor átváltunk.
Azért ezt is folytassuk szerintem. Nem, már 8-as initiation-nél tartunk. Nem is tudom hol. Ez meg már nem is tudom, hanyas lesz. Get the clicker to wake and make him fix his attempt to play God. That's the plan. But the FBC have him. Na nézzük, hát ha most már a sztorinál is tudok haladni. Jó, de van egy fact fiction. Jas, ezek se. Na várjál, sheriff. Igen, itt kell keresztül menni. Igen, önálló se állok túl jól. Ráadásul simán is támadhat valami, például farkas. Arra már volt példa. Na hát nem, nyomfele megyek. Nagyon is. Itt a város. Ezt is kilútoltam. Én mindent is kilútoltam. Itt nem tudok menni, nem mindegy. Próbának azért jó volt. Ki tudok én itt menni? Nem vagyok benne biztos, lehet, hogy körbe kell menni. Aha. Körbe megyek. Keresztül a kávézom. Ahogy eltűnt viszont minden. Erre hol is volt a sheriffnek a... Erre fele mentünk, nem? Sheriff Station-ja megvan. Ja, így. Jó van. Erre. Okie-dokie. I don't like the sounds coming from the station. Power's out. Always a good sign. Ó, itt meg viszont a 6. fejezet a Returnből. Anyone here? I'm here, in the closet. Agent Estevez? Is that you? Anderson? What? Eat! Go, mine! The trap. Ó, nem tudom, mit vettem föl. Rózett. We will watch it eat! Got a minute.
Ja, hát jó, bazd meg, hát dodge-oltam, rohadjál le. Hú. Cseles volt, azért rohadjon meg. Na, teljesen jó. Dolog. El is. Szóval. Rozett ez volt az. De fura hangok hallatszódnak. I don't have the key. Holding cells. Is that where they're keeping Wake? Door is locked though. All clear, Estevez. That leg doesn't look good. Feels even worse. But thanks for saving the rest of me. We should talk. What happened here? Where to fucking start? Na nézzük, mit mond, mi a helyzet. We came to check out a system alert at Cauldron Lake, but it's worse than we could handle. Real boondoggle. The police Ja, ez volt az FBC ügynök. invaded before we could even react. Have you found my partner, Agent Casey? Yeah, we found him. Out in the woods. He had a close encounter with the Shadow, and it did something to him. Is he okay? He's alive. We took him down to the morgue for an examination. Haven't heard anything since the attack. What did the FBC come here to do? Bright Falls is the site of a recurring Altered World event. The Shadow is stronger than we expected. We're low on resources, problems at HQ. But we do have equipment for dealing with the shaded threat. We were just caught off guard before we could set it up. Na. Where is Wake? I know what's going on here. Wake can fix this. Alan Wake is a para-utilitarian. The word's a mouthful, so you know it's serious. We have him locked up in the holding cells per protocol. He's connected to the Shadow in some way. Igen. Estevez, I need to see Wake. How do I get into the cell block? Okay. Protocols don't mean that much at this point anyway. Don't make me regret this, Anderson. Until the power's back on, the door to the holding cells won't open. There's a fuse box downstairs in the basement. Here. You'll need these keys. Oké, kulcs. Back into the morgue, huh? Fantastic. Na nézzük akkor. A vég és a kliker. Igen? Elkezdem azért pakolgatni. Jó. Így. Ezek nem nagyon akarnak kinyílni. És ugyanez a helyzet a sztorival. Ilyen csomó olyan későbbi cucc van, amit nézek, egyszerűen nem tudok sehova se tenni.
Pedig, ez micsoda? Shotgun, az rohadtul kéne, de nagyon-nagyon kéne. Oké. Ez involve? Nem. Az idejön. Elengedjük. Jó lenne megtalálni ezt a izét, jelszót. Don't forget A1, B2, C3, I9, J 0, K1, L2. Négy, 5, 6, 7. Ez nem nagyon mond sokat. Pedig az a shotgun nagyon kéne. Ez esetleg tényleg nem? Várjál? A, B... Ja nem. Hát most hirtelen gondolkoztam, hogy nem esetleg valahogy összekötődik itt a könyvekkel. Várjál? Macy, Betson, Westmore, B, nem, W, B, O. W, ja, de nincs itt W. V van, Q nincs. Van egy M. L, B. Mi? L, A, B. 2, 1, 2. Vagy ha csak nem. Várjál, vagy lehet, hogy ki kell számolni. Várjál, abiciti, MNO, PQ. 4, 5, 7-es. 7-es, 2-es. 7-es, 2-es. Dupla, ugye? W. PQ volt a 7-es, PQ R8, S9, T0, I, STO, VW, így azt hiszem, várjál, ha P volt a... Na igen, hát itt ez az, hogy memorizálni. L2, M3, N4, 5, P6. P6. RS. A V, tehát 7. 7-es, 8. Vagy 2, vagy 3. Most attól függ. 3. Sátkák.
Csak inventory full. Na azt várja, orvosoljuk. More. Igen, van itt egy kis gond. De nagyon rendezkedni ki. Mennyi helyet is fog foglalni a... Ezt diszkardoljuk. I'm sure Sheriff Breaker wouldn't mind me borrowing this. És van töltényem rengeteg. Jó. Basement, ugye nekem az kell. Na várjál, ezt viszont lehet, hogy x-lotoljuk a izé helyett. Did you read me, Anderson? I read you. Have you had our frequency this entire time? Eavesdropping is a big part of the job. But no, I got it from your partner. Anderson, look for a fuse to replace the blown out one in the fuse box. That should get the power going again. Yeah. On it. Jó, közben azért megnézem, hogy mit tudok még esetleg elcsorni. Mert már kevésbé... Ugye egyébként, ha jól tudom, izét, azt hiszem nem is nagyon... Mi is volt? Nem rádió volt, hanem... Erre nem volt valami, amivel tudtam egyébként. Inventoryt például fejleszteni. Nem, ezek szerint. Mi azért azon gondolkozom, hogy nem volt valamivel lehetett inventoryt fejleszteni, de ezek szerint. Hogy tudok több cuccot. Another locked box. Várjál, egy AO. Ez nem egy 4-es. De ez mi lehet? Az biztos, hogy egy 1-es. De mi ez az áthúlt? Mert az utolsó az 1000% hogy 0. De pedig ez nekem 4-es. Fordít, de nem fordítva. Uff, azt nem működött.
Érdekes. Hogy mi lehet ez az áthúzott háromszög, pedig nekem a 4-es jut eszembe. Így megnézve, hát mi más lehetne? De itt a maintenance. Na most ott a rengeteg shotgun töltény. Itt a shoebox, na most tudnám kiszedni azt a rengeteg shoti töltényt, de hát végül is ki tudom. Resztus fogom esetleg áthozom ide. De rengeteg shotgun töltényt kigyűjtöttem. Ezért miért nem? Na hát a lövöldözés az mindig jó dolog. Ugye te csak szivatsz bazd meg, hogy kell valami helyet. Nyilak, jó, legalább nyílnak tudok. Már azon gondolkozom, hogy lehet, hogy esetleg a shoeboxba kéne rakni a nyilat, most már nem fog kelleni. Jó, lehet, hogy ezt így fogom csinálni. Mert valami kártya van ott, azt fel kéne tudjam szedni. Vagy nem kártyász, hanem mi a túró. Casey! Is that you? Anderson? Hold your fire! I'm coming in! És hol van? Ügyes vagy, csak nem becsukni akarom. Ja, itt volt? Itt bujkált, baszod. Hey, Anderson. Like what I've done with the place? Could use a bit more light. Funny. How are you holding up? Don't give me that worried look, Anderson. It's a flesh wound. Gave me a chance to have a nice chat about ex-wives with Kieran. Agent Estevez, I mean. Making new friends, huh? I'm jealous. Are you sure you're okay? Yeah, I'm fine. What's the situation on your end? What happened at the hotel? Wake was telling the truth about the cult being after him. That thing, the dark presence, it's real too. I saw it. A fucked up monster cloud. Wake tried to warn me. It knocked me out. FBC found me in the woods later. Watery turned out to be a good lead.
Found the clicker and the cult. But the horror story's changing reality. Like Wake said it would. Logan, she's, the story claims she died here. But we can stop it. Wait, Saga. What do you, Logan is gone. She has been. For a long time. Casey's affected by the horror story, too. I'm fighting for them all now. I'm gonna fix this, Casey. You, Logan, all of it. I just need to get the power back on first. Yeah, give him hell, Anderson. Just remember, some things in life can't be fixed with a light switch. As for the power problem, here. I found a fuse on those poor bastards there. Ah, tökéletes. I'll take care of it. Stay put, Casey. I'll let you know when it's safe. I'm not going anywhere. Aha, megvan. Ja, az traumapad. Nem az. Van még egy konténer, azt mondja. Ah, tényleg itt van. Még egy nyíl. Várjál, hol is van a... Ja, itt van lent a izé. Akkor azt a nyilat még elrakom. Mert mi van? Ja, semmi. Rossz fele megyek. Itt van a mentési hely. 4 nyilat is találtam ráadásul. Erre még mindig nem tudtam rájönni. Pedig erre jó lenne, mert... Mert hogy... Nyilván ugye ez tök jó lenne megtalálni, de az... Biztos, hogy ez az egyes. Vagy várjál, valami izé lenne a... Mi 9-es lenne esetleg, vagy 6-os? Utolsó. Hetes? Hogy? Flashbanget meg nem tudok már tárolni. Mondjuk lehet, hogy akkora izét az... Ha? Lehet, hogy én még pakolászok itt. Lehet, hogy ezt mégiscsak... rakom. Meg szerintem... shotgun töltényt is, és akkor azért már úgy van hely. A flashbang az nem ártana. Erre a flashbanget fogom szerintem quickslotba tenni. Így. Jó. Hova kell menjek? Basement. Rocket flare.
Várj, itt a lower floor. Lounge. Peace. Az hol van? Kint fogom megtalálni? Nem, az a baj, nem találom morg. Mert ez le van zárva. Hát pedig izé van, maintenance van, evidence room, employee lounge. Én tudom közben készít profilozni. I can tell something is wrong. What's happening to Casey? I'm a goner. Swell. A shadow crawling under my skin. In my head. Call my ex. Tell her I'm sorry. Terminal case, Casey. Something is wrong with him. He's hurt worse than he says. He's scared. Jó állapotban. De baszki, hol a basement? Hát nem, ez a basement. Overflow. Csak nem találom a izét. Aha, nem, egyszerűen nem találom a... hívjákot. Voltam egyáltalán a... use-t betenni. Ja, mert ez meg a hullaház része. Itt van. Nem találtam. Anderson, good news, bad news. You can get to the cell block now, but the shaded hostels that were in there are all loose. Thanks for the heads up. Fenébe, az a baj, hogy mögöttük van az a izé. Ó, igen. Now there's less monsters. Király. Kurva jó az a shotgun. Ezt nem mondod komolyan.
Situation is under control, Estevez. Coming back up. Copy. Na. Most, hogy már nincs elemem. Urá. Flare. Elhasználtam az összeset. Mondjuk még azt sem tudok, várjál, volt még egy flare. Ja, itt ezzel szembe. Úgyhogy még egy flare-t legalább fel tudok szedni. Hát én ilyenkor jó, hogy nem tudok most mindent, nem tudtam minden cuccot fölvenni. De... tudok azt hiszem most megint lőszert szedni. Meg ezt. Egy. Ez jó. Többre. Tökéletes. Jó, hát ezt így kell csinálni. Most már van annyi cuccom, hogy beca behú. Anderson, over here. Behind the counter. Hogy került oda? Got a little cramped in that closet. What's going on? We had a hell of a time avoiding those taken. Ended up back here. Anyway, I wanted to warn you that we have the Koskela brothers in the cells as well. They're the ringleaders of the cult of the tree. Don't let your guard down. Is the FBC sending any help? We were the help. Well, us in the lake house. But we still have bureau gear specifically engineered to fight this threat. It's stored in the backlot. We were setting it up when the Taken interrupted us. We have light arrays, a containment cell, etc., etc. We are not out of this fight yet. What's at the lake house? It's a bureau research facility at Cauldron Lake set up to study the effects of this AWE. When I got into town, I went there for backup. The whole station is lost, taken by the Shadow. Lost a lot of agents. Barely got out myself. Wish me luck. According to the Luck and Probability Department, it's statistically bad luck to wish people good luck during a crisis. Thanks. Oh, de hülyeség, jó van, oké, de mindegy. Szóval, ja. Saga! Fucking FBI, FBC, you government fucks all fucking this up for us! Let us the fuck out! You're the leaders of the cult. You're not going anywhere. Wake will ruin everything. Get rid of him, Saga! You fucking shut me! Typical government stooge. Let me out so I can kill him, that fucker! You come to our town and act like you know what you're dealing with, but you have no fucking idea! Let us out! You can't stop it, none of you can. We can take care of this. We've been preparing for this. Saga, do you have it? You wrote Logan into the story. You told me yourself. From the dark place. Listen, Scratch is coming. He's close. He's almost here. My daughter is dead because of you. She's a child. What the fuck is wrong with you? I'm trying to fix this. I will fix this. I'll save everyone, but we're running out of time. I need the clicker. I have the clicker. You will fix this. You will save my daughter. Promise me. Yes, I promise. But we're out of time. Hurry! Na nézzük. He's a fucking monster, Saga! There it is. We've been waiting for you, motherfucker. I'm gonna fucking destroy you! Hoppá, igen, tehát végig az egy szörny. Ő Scratch.
was pretending to be Wake. The plan is fucked. Estevez, come in. Scratch is here. How do I stop him? Bad news. The containment unit is prepped, but the light array should affect him. How do I activate the lights? I can turn them on from here, but you need to prime the 3 power cores first. The glowing FBC generator fuse. I found the lights. How do I activate them? I can turn them on from here, but you need to prime the 3 power cores first. The glowing FBC generator fuse. A kurva szád. Estevez said to prime the power cores. És mi volt az izé? Mit mondott? Anyád. Hoppá. De várja, most az a baj, nem tudom mit mondott. I need more time. Azt mondom, nem lenne ilyen rohadt gyors. Nem igaz, hogy nem tudom. Must be a way to slow him down. De jó lenne. He's too fast. Lehet, hogy inkább öljön meg. Mert pont szerintem a flash-sel lenne esélyem, hogy picit lelassítani. Egy izét legalább bekapcsolni. Ennyi rohadjon meg. It's Scratch. He was pretending to be Wake. The plan is fucked. Estevez, come in. Scratch is here. How do I stop him? Bad news. The containment unit isn't prepped, but the light array should affect him. How do I activate the lights? I can turn them on from here. Prime the 3 power cores first. The glowing FBC. Got one. 2 more to go. Ilyen, azt hiszem hallom. Igen. I need more time. Van elemem. Van egy molotov? Az mondjuk jól jöhet. Need to activate those cubes.
Csak rohadjon meg, ha nem jönne ilyen rohadt gyorsan. Nézd meg, ide jön, bazd meg. De arra volt szó, hogy equip, bazd meg. Így rohadt nehéz lesz. De most... De most... Baszod? De miért nem tudom használni? A kurva anyád! Ja, van egy ötletem. Gyerünk. Megvan. Jó van. Siker. Hát akkor kiderült, hogy ezek szerint ellen az maga Scratch. Mert mondtam. Hát igen. Érdekes. Double. Igen, mondtam el, hogy az elteregója. The whole plan has gone out the window. How could we get this so wrong? Textbook boondoggle. You said it, Anderson. It's a shit show. So what's the plan? The FBC usually handles stuff like this, right? Any thoughts? Hold up. You brought a paranatural object in here without telling me and then almost handed it over to a hostile entity? I didn't know if I could trust you. That was a mistake. So was believing Scratch. But it's not too late. I just need to understand more. You got that right. Let's start acting like we're on the same side, yeah? The horror story's changing reality. It made it so my daughter died here, even though she's supposed to be back home in Virginia. Do you know if that's... AWEs are localized distortions of reality. The area outside town might not be affected. Sometimes they expand, sometimes they fizzle out. If we can make sure it's the latter, your kid might be fine. So tell me what I'm missing. The FBC must know something. Good news, we have Bureau intel on all of this.
Bad news, it's highly classified. Good news, consider yourself deputized into the Federal Bureau of Control. Here's a key to the cell where we keep the files. Happy reading. Okay. Thanks. Go team. Jó, na akkor megvan egyszer. The whole thing is a nightmare. I can't let my family be torn apart. Having family isn't easy in this line of work. The late nights, travel, alternate realities threatening their existence. My ex-wife couldn't take it. Karen, you're better off without her. I know I am. Okay. Scratch pretended to be Wake to trick us. He almost won me over. I should have trusted my gut. Had a bad feeling about him when we found him at the lake. When that insane monster cloud came at me in the woods, I saw a face inside it. Wake's. I think he was always a monster. Always Scratch. You really don't remember Logan living in Virginia with me and David? I remember you and David having problems. You needed a break. You and Logan moved to Watery and then Logan, well, that awful thing happened. After you came back to work, I thought you'd be the perfect partner for this case, if you were willing to return to the area. Okay. That's enough. The story is changing your memories. What you're remembering is fiction. Logan is alive. I'm not divorced. We never moved here. I remember the truth. No. Wake or Scratch, whoever that was, said the story could be used to attack us. We all need to question what's real. With that said, how do we know the story isn't giving you false hope? I can't convince them. I just need to change the story. Hát ja. Na nézzük. Ja igen, ezt már néztük egyszer. The Lake House, aha. This is the kind of case my ex hated. The ones that might kill me. That's funny. The cases that might kill me were my ex's favorite. Aha. Na mindegy. Még ugyebár itt van egy izé. Igen, ez kell nekem. The lake is a gateway to the dark place. Ez így van. What the hell is a para-utilitarian? Wake isn't the first person the dark presence disguised itself as. Oké, na nézzük akkor, hogy mit tudunk. Van jó sok minden. Hoppá! Profilozhatjuk Scratchet. Scratch was pretending to be Wake, manipulating me. What does he want from me? No, I'm in control here. It's my mind place. He's powerful. Too powerful. Just his presence here makes me feel sick. Like a wave of terror through my head. I feel his single-minded drive to get the clicker. Mhm. I assumed Wake escaped the dark place. Is it possible he's still there? The Big Apple in an ocean of darkness. Gone diving. Note from my editor. You're using the wrong tense. Trapped in a loop. My friends will meet him when I'm gone. Wake is still trapped
Maybe he always was. Aha, valószínű. Jó. Hoppá, ja, van egy manuscript olvasatlan. Na nézzük. Agent Young held his clipboard up to the light. The equipment was all accounted for. He ticked the boxes, satisfied. A noise on the other side of the back lot made him pause. He peered into the darkness. Nothing. Shrugging, he signed and dated the form. Estevez wanted everything ready, just in case. Young appreciated a cautious leader. Estevez had held it together even after the oldest house had gone dark. Young began to head inside. The local sheriff's station was a tight fit, but at least they had a coffee machine. Young felt optimistic. They even had the para-utilitarian in custody already. Another clatter behind him. Closer this time. He turned, hand on his holster. He called out to the darkness. This station has been seized by the Federal Bureau of Control. You're not authorized to be here. Suddenly, the lights flickered, went off. Young couldn't see a thing. Then from inside the station, the screams began. Jó, hát... érdekes dolgok történtek itt, úgy néz ki. Jó. Come up with a new plan. Erre volt még esetleg valami? Itt mondjuk kihagytam, de azt hiszem nem. You were the better Koska. Much better than me. I'm sorry about your brother, Ilmo. Jaakko was all heart. He always went along with my ideas, no matter how stupid they were. Always happy to help. I got carried away. I never think things through. It's my fault. I realize it's a bad time. But I need you to tell me everything about the cult of the tree. The cult is my craziest idea that ever worked. Look, what kind of a cult calls themselves a cult? Exactly. We protect water in Bright Falls. We're the good guys. A secret neighborhood watch. Well, that was the idea anyways. Look, we've always known about the horror inside the lake. When any Taken come out, we kill them. You don't turn people into Taken. You kill the ones who already have. Tehát az, aki volt a korábbi FBI ügynök, ugye ő már olyan volt, őt már ugye neki a szívét tépték ki, ugye ez volt a sztori eleje. Before us, it was the Torchbearers. And when I inherited the mission, I wanted to call it a cult. It was genius. Just named it half the work. Made people too scared to go into the woods at night. Business 101. Fear is a great motivator. You were trying to kill Alan Wake. Why? Nothing good has ever come out of Cauldron Lake. The nightmare that hit Bright Falls in 2010 was all because of his writing. And ever since then, pages of his stories are floating up from the lake, and monsters keep popping out. It's all him, Wake. And if we don't stop him, no one will. Wake's evil doppelganger Scratch is the threat we're facing, not Wake. And I will stop him. I've never heard of anyone called Scratch. Hát ez igaz. Ó, várjál, tudunk profilozni. Ilmo said the cult kills Taken. Is he telling the truth? Surplus deer masks buy in bulk. We've got a floater, a Taken on the shore. Call the gang Jaakko. We are going hunting. Cult of the tree. Igen. Keeping the town safe since 2013. Ilmo is telling the truth about the cult.
they really were fighting the Taken. We're on the same side. If the cult is killing Taken, then why did Nightingale turn into one? Private party. Invitation only. Wrong time. Igen, ő vele. Mi a helyzet? Time to go, Yako. A job half done isn't done at all. Nightingale became a Taken because the Bookers interrupted their ritual. Na várj egy kicsit. Csak azért lett. Hát a Taken nem tudom, mire lehetne fordítani, de mindegy, tehát azért vált olyannál, mert hogy amúgy igen, ugye a rituálét, tehát amivel kitépték a szívét, azt ugye nem fejezték be, mert ugye megzavarták, ugye ez volt a sztori eleje. De hát akkor, ha azt vesszük, hogy ő... Tehát Nightingale 13 év múlva jelent meg, hát akkor elméletileg nem pont az lett volna, hogy... Vagy legszerű... Itt most egy kicsit zavarodok. Mert én azt gondoltam, hogy akkor eredetileg olyan volt. Remove a busy file on the clicker and its paranormal activity. The clicker amplifies any changes to reality suggested by a piece of art. Makes them permanent. Ja, ezt meg ide kell rakni. The dark presence is vulnerable against bright light. At least that makes sense. Úristen, mennyi van? Igen, egy csomó ilyen stash van még, de... Mit találtunk? De igen, azt mondja, hogy Nightingale was already taken. Ja, akkor nem. Akkor jól gondoltam, csak... Annyi van. Tehát alapesetben az ugye, hogy azzal kezdett ugye a egész végigjátszás, ugye a sztori, hogy ugye Nightingale-t irányítottuk, hogy ő már amúgy is olyan volt. Taken volt. És Várjál, ezzel héten gondolkozom, mi is volt a szektás... Igen, a szekta. Ugye már ugye ezt a rituálét akarták megcsinálni, csak mivel félbe szakadt, ezért ezáltal, hogy igen, hogy nem fejeződött be a rituálé, még mindig kvázi úgy maradt Nightingale. Jó. Oké, összeraktam. Doesn't look right. Igen, azt akkor legalább kiütjük, hogy mi volt a célja. Nope. Ezt tényleg hol lehetne rakni, várjál. Ide. Oké, mindegy. Ezt még mindig nem engedi. Wake is trapped in the dark place. He's been reaching out, communicating with me in the overlaps. Doesn't make sense. Aha, ezt ide sorolja.
I need to know what information I can still trust. Várjál, ezt lehet, hogy ez nem. Ja, ez kell ide. FBC, mit csinál? FBC file on code on later threshold. Az Istenért nem. És tudom Tort profilozni. Miért is? Trusting Wake, aha. How can I trust anything he said? The artist must conclude his work. He rides a storm on your piece. Wake up and smell the danger. We told you already, kiddo. What Tom said about the light switch is true. Don't let the story confuse you. You need him to write the ending you want. The clicker can make that ending come true. But we don't have Wake. Everything we knew about the clicker was true. He wasn't lying. Akkor ezáltal... I'm gonna deal with the situation, Ilmo. But the town will need protection until we sort this out. I could use your help. Right. Right. I'll round up the gang. Whoever's left. We won't let these fucking monsters hurt any more of our people. We'll do my brother proud. Thank you, Ilmo. Oké. Scratch told me the clicker can be used to change the story. Does that match your understanding of this thing? Yeah, the light switch is a paranatural item, maybe even an object of power. We have verified reports that Alan Wake was in possession of it during the AWE here back in 2010. It definitely has power. We know that much. I can come up with a plan. I always do. So the Cult of the Tree actually kills Taken. They were on our side, even if their methods are misguided and criminal. It looked right from where we were standing. Nothing's what it seems in this case. Too many stories contradicting each other. Too many versions of the truth. We have a lot of catching up to do after this thing is all over. Everything is different now. My family, me, the whole fucking world. I'll buy the coffee, Anderson. Here's to the end. This case is one for the books. I see what you did there. Na jó van, akkor... Jó, tehát még mindig kell valamit csinálni, úgyhogy én amondó vagyok, hogy akkor szerintem ez legyen a következő alkalomnak a menete. Mert nem tudom, hogy még mit kell majd itt még keresgélni, de kell majd valami találni. Elő tudjunk rukkolni egy tervvel ezek szerint. Igazából jó kérdés, hogy mi lehet még, mert most itt ugye tényleg végignyálasztam itt az összes dolgot, hát még itt ugye ez az egy dolog van. Ezt még valahova betesszük. És akkor Tort még tudom profilozni. Vagy várjál, lehet, hogy már akkor még meglátjuk, még lehet, hogy meg tudom csinálni, még lehet, hogy már itt lesz a vége a izének. A fejezetnek, és akkor lehet, hogy így már akkor tudunk így haladni.
They can make it all come true in the flick of a switch. I can use the clicker without Wake. Only Wake's writing can change the horror story. But I can use the clicker to change something else. Like getting Wake out of the dark place. Akkor ezek szerint the clicker can be used by anyone so long as the holder believes in the power of the art. És itt van például ez egy. I will use the clicker to change reality and bring Wake back at Cauldron Lake. I'll need the right work of art, but that won't be a problem. Aha, ja, még a fictionben van még. Ja, és akkor ezek vannak már csak. I've got it now. I just need to tell the others what to do and fix everything. For good. So we need Wake to fix the story, right? That hasn't changed. So here's what I have. Wake's still trapped in the dark place, under the lake. I think we can use the clicker to get him out. But first, we need a work of art. Something other than his story. And that'll get him here. I'm not filling out the paperwork for this one. I wouldn't know where to start. But I'm sold. Okay. Look, this feels like something that once we get the ball rolling, there's no turning back. You sure you have it all figured out? Ez azt hiszem valami... Mi történt? Nem tudom. Micsoda? This is the beginning of the end game. To travel the Cauldron Lake, you need to save your game first. Exploring and traveling the other areas will be limited if you choose to continue. Jó, akkor ezek szerint endgame lesz. I'm ready to head to Cauldron Lake now. Let's get the plan started. Okay, here we go. We'll be there for you. What do you need from us? I'll head to Cauldron Lake with the clicker. Scratch will try to get you, Anderson. You'll need backup. I can tell there's no talking you out of coming, Casey. Estevez, is there a way to get that light array to the lake? Oh, I've got you covered, so good news there. And we'll bring our mobile containment unit. It's specially built for entities like Scratch. And this work of art, Anderson. What's the plan for that? Amúgy milyen jó fejek, hogy említettek egy ilyen szép lehetőséget előtte. Jó, akkor pont ez lesz a tökéletes vége. Mert akkor ez azt jelenti, hogy akkor ebben az esetben viszont a következő részben végzek a játékkal. Endgame lesz. Tehát nem tudom, hogy milyen hosszú lesz. Ez igazából jó kérdés, hogy milyen hosszúra kell gondolni. De jó lenne befejezni. Mert egy kicsit most ugye vitte azért a novembert rendesen, majdnem most egy hónapja tart a végigjátszás. De mindenképpen be akarom fejezni, szóval érdekel, hogy mi a vége. De hát pontot teszünk akkor a végére. Úgyhogy valószínűleg akkor a 9. epizódban végre sikerül befejezni a játékot, és hát akkor megtudni, hogy mi is a helyzet. Kíváncsi leszek egyébként erre, hogy mire fog végződni, meg hogy mi sül ki ebből az egészből. Úgyhogy innen fogom folytatni a következő epizódot, úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet, és hát találkozunk akkor a következő részben, addig is további szép napot, sziasztok!